Állatok mindenhol körülvesznek minket. Élnek a sűrű erdőkben, a hatalmas óceánok mélyén, a forró sivatagokban, a fagyos sarkvidékeken, sőt még a saját kertünkben is. A Földön több millió állatfaj létezik, és mindegyik valamilyen különleges tulajdonsággal alkalmazkodott a saját élőhelyéhez. Vannak gyors futók, kiváló úszók és elképesztően ügyes repülők. Egyes állatok nappal aktívak, míg mások csak éjszaka indulnak vadászni. A táplálkozásuk is nagyon változatos, vannak növényevők, húsevők és mindenevők, így minden faj megtalálja a számára megfelelő táplálékot. Biológiai szempontból az állatok élőlények, amelyeknek energiára van szükségük a növekedéshez, a mozgáshoz és a szaporodáshoz. Érzékszerveik segítenek eligazodni a környezetükben, és sok faj olyan képességekkel rendelkezik, amelyek szinte hihetetlennek tűnnek. A bagyok például kiválóan látnak a sötétben, a delfinek hanghullámok segítségével tájékozódnak, a kaméleonok pedig képesek megváltoztatni a bőrük színét. Az állatok nem csak érdekesek, hanem nélkülözhetetlenek is a természet egyensúlyához. A méhek beporozzák a növényeket, a ragadozók szabályozzák más fajok létszámát, a lebontó szervezetek pedig segítenek újrahasznosítani a természet anyagait. Minden élőlénynek megvan a maga szerepe ebben az összetett rendszerben. Bár az állatvilág hihetetlenül sokszínű, egyre több faj kerül veszélybe az élőhelyek pusztulása és a környezetszennyezés miatt. Ezért is fontos, hogy vigyázzunk a természetre, hiszen minden apró lépés számít. Az állatok világa tele van meglepetésekkel, és minél többet fedezünk fel belőle, annál jobban láthatjuk, milyen lenyűgöző és változatos a bolygónk élővilága. Ez a változat már inkább olyan, mintha egy természetfilmes YouTube csatorna narrátora mondaná, informatív, de nem túl tankönyvszerű. Ha a videóban sok cuki vagy látványos állat lesz, még játékosabb hangvételt is lehet adni neki.